Pápa nyugta lalva. Kulcsal átfelőled le. Ez is olyan, mint a kozák. Na, van aki 6 kilót kő neki. Kapcsolj be, légy szíves. Reziggel elvágva. Jó? Akkor reziggel elvágva. Kérem szépen az olyat. Annak a kurbliája, barát. Tessék? A kurblizni is lehet. Kell is. Hízzak előre. Kell is, mert áll a csillagmotor, mivel nagyok az illesztések, lefolyik az aljába az olaj. Tehát nyugodtan fölé folyik, amikor indít, akkor rájuk egy hidraulikus ütést kap. Eltörik, elgörbül. Ott már idegen mindig meg kell fordulni. Idegen először át kell forgatni, igen, megnézni. És ha van benne medvekaltás, akkor ki kell vennem a leeresztő dugókat. Na mennyi lesz innen szíves? Mindjárt még. Fotonod is van? Hát 3 ilyen hosszú kanyar, akkor lehidalom. Az mindjárt már. Azért az jó. Én most megcsináltam a kicsertüket, meg itt most már egyre van a többi. Dalos már ott van, csinálja a trim gombodat.